Päivän evankeliumi on kirjattu tänään Markuksen evankeliumin 12. luvussa. Nouskaa sitä kuulemaan. Az igehirdetés alapigéjét Márk evangéliumában találjuk meg a 12. fejezettől, a 28-tól a 34. versig. Muuan lainopettaja oli seurannut heidän väittelyään ja huomannut, miten hyvän vastauksen Jeesus saddukeuksille antoi. Hän tuli nyt Jeesuksen luo ja kysyi, mikä käsky on kaikkein tärkein? Jeesus vastasi, tärkein on tämä, kuule Israel, Herra meidän Jumalamme on ainoa Herra. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi ja koko voimallasi. Ja toinen on tämä, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näitä suurempaa käskyä ei ole. Lainopettaja sanoi hänelle, oikein opettaja, totta puhuit, kun sanoit, että Herra on ainoa Jumala, ei ole muita kuin hän. Ja kun rakastaa häntä koko sydämellään, kaikella ymmärryksellään ja kaikella voimallaan ja rakastaa lähimmäistään niin kuin itseään, se on enemmän kuin polttouhrit ja kaikki muut uhrit. Jeesus näki, että hän vastasi viisaasti ja sanoi hänelle, sinä et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. Ekkor odament az egyik írástudó, aki hallotta őket vitázni, és mivel tudta, hogy Jézus jól felelt nekik, megkérdezte tőle. Melyik a legfőbb az összes parancsolat közül? Jézus így válaszolt. A legfőbb ez. Halld meg Izrael! Az Úr, a mi Istenünk, egyedül az Úr. És szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből és teljes erődből. A második ez. Szeresd fel a barátodat, mint magadat. Nincsen más ezeknél nagyobb parancsolat. Az írástudó ezt mondta neki. Úgy van, mester, helyesen mondtad, hogy egy Isten van, és rajta kívül nincsen más. És hogyha szeretjük őt teljes szívünkből, teljes elménkből és teljes erőnkből, és ha szeretjük fele barátunkat, mint magunkat, sokkal több az minden égő és véres áldozatnál. Jézus pedig látva, hogy okosan felelt, ezt mondta neki. Nem vagy messze az Isten országánál. Jeesus tiivistää tärkeimmät käskyt Israelin kansan uskon tunnustukseen ja vielä 4. Mooseksen kirjasta löytyvään lähimmäisen rakkauden lakiin. Jézus Izrael népének hitvallásában és a felebarát szeretetének törvényében foglalja össze a parancsolatokat. Halld meg Izrael, az Úr a mi Istenünk, egyedül az Úr. Szeresd azért az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből és teljes erődből. Maradjanak szívedben azok az igék, amelyeket ma parancsolok neked. Ismételgesd azokat fiaid előtt, és beszélj azokról, akár a házadban vagy, akár úton jársz, akár lefekszel, akár fölkelsz. Költsd azokat jelként a kezedre, és legyenek fejdíszként a homlokodon. Írd föl azokat házad ajtófélfáira és kapuidra. Ez Mózes 5. könyvében, 6. fejezetében a 4-től a 8. versig találjuk meg. Jumala kutsuu. Tämä seurakunta on elävien kivien kirkon seurakunta. Se kutsuu Pietarin kirjeen mukaan rakentumaan hengelliseksi rakennukseksi, pyhän hengen temppeliksi. Sellainen olet sinä. Jokainen kastettu kristitty yksilönä ja sellainen on koolla oleva seurakunta. Pyhien yhteys. Se kutsuu elävään Jumalasuhteeseen. Isten hív. Ez a gyülekezet az élő kövek temploma, gyülekezet. Péter első levelében olvasjuk, ti magatok is, mint élő kövek, épüljetek fel lelki házzá, szent papsággá, a Szentlélek templomává. Ilyen a lőrinci gyülekezet.
Tagjai egyeként részesülhettek a keresztségben, és így együtt gyülekezetet alkotnak, a szentek közösségét. Ezt hívják élő Istennel való kapcsolatnak. Mistä sitten voimme ammentaa elinvoimaa suhteessa ihmisen ja Jumalan välillä? Reformaation päivän lähestyessä me muistamme Martin Lutherin oivallusta, joka korostaa yksin uskosta, yksin armosta, yksin puhtaasta ja pyhästä sanasta. Honnan meríthetünk akkor éltető erőt az ember és Isten viszonylatában? Reformáció ünnepén Luther Márton vallástételére emlékezünk, mely hangsúlyozza, egyedül hit által, egyedül kegyelemből, egyedül a tiszta Szentírás. Mikä ja kuka sitten on tuo puhdas sana? Sana on Jumala, joka sanallaan, kuten voimme lukea luomiskertomuksesta Genesiksen 1. luvussa. Sanaa on myös se julistus, jolla Jumala tulee todeksi meille, ihmisille. Mi és ki ez a szent ige? Az ige Isten, aki szavával hozta létre a világot, ahogyan azt a teremtés történetben olvassuk, a Biblia legelején, Mózes első könyvében. Az ige, az üzenet, melyen keresztül Isten valóban megérkezik hozzánk, emberekhez. Roomalaiskirjeen 10. luvun mukaan sana on sinua lähellä, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Me julistamme toisillemme siitä, mitä olemme kuulleet ja kokeneet ja nähneet. Niin tekivät apostoliset ja lukuiset Jeesuksen aikalaiset ja hänen seuraajansa, kunnes viimein tehtävä annettiin meillekin, nykypäivän kristityille. A Rómabeliekhez írt levélnek a 10. fejezetében, a 8. versében olvasjuk azt, hogy közel van hozzád az ige, a te szádban és a te szívedben. És mi hirdetjük, amit hallottunk, megtapasztaltunk és láttunk. Így tettek az apostolok, és számosan Jézus legelső követői közül. És később is folytatódott, míg ez a feladat ránk szállt, mai keresztényekre. Ja sana on Raamattu. Jumalan ilmoitus meidän aarteemme, muuttumaton ja pyhä, Jumalan liitto ihmisten ja luotujen kanssa. Az ige a Biblia, Isten kinyilatkoztatása, ami drága kincsünk. Változatlan és szent, Isten szövetsége az emberrel, keze alkotásával. Koittaa aika, sanoo Herra Jumala, jolloin minä lähetän maahan nälän. En leivän nälkää, en veden janoa, vaan Herran sanan kuulemisen nälän, Aamoksen mukaan. Ámosz könyvében olvassuk, jön majd olyan idő, így szól az én Uram az Úr, amikor éhínséget bocsátok a földre, nem kenyérre fognak éhezni, és nem vízre fognak szomjazni, hanem az Úr igéjének hallgatására. Meistä jokaisen on olennaista ja tärkeää olla nälkäisiä sanalle, jotta me uskovat ihmiset voimme ruokkia heitä, joita me kohtaamme. Raamattu antaa ravintoa hengen nälkään. Sen ymmärsivät reformaattorit jo 1500-luvulla, kun Raamattua alettiin kääntää kansojen omille kielille. Alapvető, elengedhetetlen, hogy mindannyian szomjazzuk az igét, azért, hogy mi hívő emberek is táplálhassuk azokat, akikkel találkozunk. A Biblia táplálék az éhező lélek számára. Ezt értették meg a reformátorok az 1500-as években, amikor elkezdték a Bibliát lefordítani az anyanyelvükre. Ensimmäinen suomalainen Uusi testamentti käännettiin suomen kielelle vuonna 1548 ja koko Raamattu 1642. Teillä, Kaspar Karolin raamattu, ensimmäinen unkarinkielinen raamattu painettiin vuonna 1590 kirjapainossa Vissolin vuoristokylässä. Niinpä saitte omankielisen raamattunne jo ennen meitä.
Az Új Szövetséget 1548-ban fordították le először finnre, és az első teljes finn bibliafordítás 1642-ben készült el. Magyarországon az első teljes bibliafordítás a Károlyi-féle Vizsolyi Biblia, melyet 1590-ben nyomtattak Vizsolyban, ebben a hegyi községben. És nyilván van több más bibliafordításunk is. Luther teesissään 95 kirjoitti: kirkon tosi aarre on Jumalan kunnian ja armon kaikkein pyhin evankeliumi. Siinä kirkko lahjoittaa ihmisille elämän Jumalan yhteydessä ja sitä kautta rakkauden lähimmäiseen. Näin me olemme Jeesuksen tärkeimpien käskyjen ytimessä. Luther a 95 tételben így fogalmaz: az egyház kincse valójában Isten dicsőségének és kegyelmének szent evangéliuma. Ebben az egyház az Istennel való életet, és ezzel együtt a felebarát szeretetét ajándékozza az embereknek. Meille on annettu iloinen vaihtokauppa elämämme turvaksi ja armoa osoittamaan. Näin kirjoittaa Luther munkkiveljelleen: sinä, Herra Jeesus, olet minun vanhurskauteni, minä taas olen sinun syntisi. Sinä olet omaksunut sen, mikä on minun, ja antanut omasi minulle. Sinä olet omaksunut sen, mitä et ollut, ja olet antanut minulle sen, mitä minä en ollut. Így érkezünk meg Jézus legfontosabb parancsolatának a velejéhez, lényegéhez. Úr Jézus, te vagy az én igazságom, én meg a te bűnöd vagyok. Magadra vetted az enyémet, és nekem ajándékoztad a tiédet. Olyanná lettél, amilyen nem voltál, és olyanná tettél, amilyen nem voltam. Olvassuk Luthernek az egyik szerzetes társához írott levelében. Iloinen vaihtokauppa kutsuu ja odottaa meitä sakramenteissa. Ez a boldog csere vár ránk az úrvacsorai közösségben. Niin kasteessa, usein elämän alkumetreillä, kuin myös pyhän alttarin sakramentissa, ehtoollisessa. Úgy, ahogy ez így az úrvacsorai közösségben oda mehetünk, és letehetjük a terhünk Jézus elé. Hän luo meidät uudeksi. És Krisztus így adja a testét és a vérét, és újjáteremt bennünket. Rukoilemme Imádkozzunk. Martin Lutherin sanoin. Luther Márton szavaival. Iankaikkinen Jumala, Herramme Jeesuksen Kristuksen Isä, anna meille armosi, että iloisesti ja ahkerasti tutkisimme pyhää sanaasi, etsisimme siitä Kristusta ja löytäisimme hänet. Saisimme hänen kauttaan ikuisen elämän. Amen. Örökkévaló Isten, ami Jézus Krisztus Urunk Atya, légy hozzánk kegyelmes, hogy örömmel és búzgón olvassuk a Te igédet. Hogy keressük és megtaláljuk Krisztust, és rajta keresztül örök életet nyerjünk. Amen. Seuraavaksi haluan laulaa teille vanhan irlantilaisen siunauksen ja laulan sen ensin englanniksi ja sitten suomen kielellä. És most pedig egy áldást szeretnék énekelni, egy ír áldást, először angolul, majd finn nyelven. Amíg leérnek a szószékről, addig elmondom, hogy mi az áldásnak a tartalma a fordításnak. Hozzon még össze az Úrunk a sorsunk, addig segítse a szél az utunkat,